Folytatom a PMD85 billentyűzetének a javítását. Most eltelt itt a videókban, most eltelt egy jó pár hét. Megérkeztek a billentyűzet tappancsok. Hát elég nagy kiszerelésbe, ez 1000 darab ilyen billentyűzet tappancs. Vettem egy nagyobb tételt, így az az igazság, hogy olcsó volt, és úgy is kell. Ugye a gép gazdája elmondta nekem, hogy több ilyen PMD-je van, és mindegyiknek ez a billentyűzet problémája megvolt, úgyhogy ha javítani kell, akkor legalább van most már hozzá. Meg egyébként is nekem is, hogyha én is csinálok billentyűzeteket, akkor ez jó lehet, tehát ugye ebből vettem. Ez egy ilyen, nem is tudom, ez ilyen 11 mm-szer, ilyen 7 mm magas, tehát ilyesmi ez a gumitappancs. És hát ugye most az fog következni, hogy ugye itt van a billentyűzete a PMD-nek, és hát most egy sziszifuszi munka fog következni, mégpedig szépen egyesével elkezdem kiszedni a billentyűket, 80 valahány darab nyomógombról van szó, ebből ugye 2 van megjavítva, amiket még igazából nem tudtam próbálni. Most ugye annyi szerencsém már van, hogy ugye a gépet sikerült működésre bírnom, annyi, hogy a géphez is tápegységet kell terveznem, mivel kiderült, hogy ez a megoldás, amit én kitaláltam, ez rendkívül melegszik, tehát ugye ez nem lesz kifejezetten tartós és kifejezetten jó. Úgyhogy én itt úgy döntöttem, hogy egy picit, illetve beszélgettem tulajdonosan, ezt még tovább fogom alakítani, tehát fog kapni egy ilyen külső tápot, mégpedig meg is mutatom nektek. Egy ilyen tápegységet fog kapni, ez kérlek szépen titeket, ez egy Dian Kui, tehát nem egy Minver táp, de egyébként ebből nekem van több és nem volt vele semmi gond, tehát egy kínai táp, de egész normálisan össze van rakva a tápegység, tehát ugye egy egész normálisan kivitelezett táp, és ugye ennek a tápnak ugye az a lényege igazából, hogy 5 volton tud 5,5 ampert, 12 volton 2 ampert, mínusz 12 volton fél ampert és mínusz 5 volton 5 ampert, tehát 4 távfeszültséges tápegység. Ő fog belemenni magába a számítógép tápjába. Ugye ehhez fogok készíteni egy 3D nyomtatott burkolatot, illetve a távcsatlakozót fogom kivitelezni, ami pedig nem más lesz, már ide is van készítve, egy ilyen fordított távcsatlakozó lesz, egy fordított DIN 5-ös, ez lesz a távcsatlakozója a tápegységnek, és ugye belülre majd még ennek az ellentetjét meg kell csinálnom. Ugye ez ugye abból jött, hogy a PMD85 kötője 3-asnak már ilyen megoldással van a távcsatlakozója, erről természetesen lesz videó. Na de folytassuk ezzel a billentyűvel, és most nekiállok szépen ezt kiszedni. Valamennyi minimálisat videózok belőle nektek, nyilván nem fogom az egészet, mert ez valószínűleg több órás munka lesz, de még egy-két billentyűt itt levideózok, hogy hogyan is fog ez történni, és akkor utána pedig már akkor fogok jelentkezni, mikor kész van a billentyűzet. Na, mutatom, szedem ki nektek a billentyűket ebből a nyákból, hőlégfúvóval szedem ki. Próbáltam úgy, hogy snitzerrel levágom ezeket a fekete kis műanyag tappancsokat, de az igazság, hogy rájöttem, hogy sokkal jobb ezt így hőlégfúvóval. Ráközelítek és mutatom. Ugye ezeket a kis pogácsákat kellene nekem kivenni, megfogok itt billentyűt, és ugye picit közel van, de mindjárt meglátjuk. Elkezdem melegíteni ezt az oldalát. Így. És itt is van a nyomógomb. És akkor ugye mutatom, hogy mi a baja van ennek a gombnak. Ugye itt van ez a kis fekete pogácsa. Ugye itt van ez a pogácsa. És akkor mutatom, hogy mi történik vele. Ugye ez egy vezető gumi. Egyébként nagyon jól vezet. Tehát azzal nincsen semmi gond, ez a baj vele. Hogy így elporlad, látjátok? Tehát teljesen szétporlad, ilyen csonnak törik az egész, és mindegyik ilyen.
Tehát gyakorlatilag, és ugye az a baj ráadásul, gondoljatok bele, hogy és nagyon jó vezeti egyébként az áramot. És egyszerűen az a baj, hogy beesnek így, és szó szerint ugye aranyozott a billentyűzet, és egyszer ráesnek, és folyamatos rövidzáródban van a billentyűzet. Erre még rájöttem, hogy mi a gond a billentyűzettel, hogyha így lefelé tartottam a billentyűzetet, hogy nem értek össze, és akkor jól működött. Tehát ugye ez csak megint egy tapasztalat. Ugye most az egyesével kiszedem az összes gombot, mivel rájöttem, hogy egyszerűbb azt csinálnom, hogy minden gombot kiszedek belőle, és utána, miután kivettem az összes gombot, azután fogom majd egyesével. Természetesen ugye lefotóztam. Erre is rájöttem, hogy egyszerűbb így egyébként, ha melegítem, sokkal könnyebben lejön egyébként, mint hogyha vágnám. És ki lehet húzni belőle. És akkor már amikor melegszik a nyák, itt akkor már utána egyre könnyebben jön az összes ki egyébként belőle. Látjátok, szépen sorba lehet szedni ki. Dobálom ki belőle ezeket a fogácsákat. És utána már egyre könnyebben lehet szedni ki belőle egyébként a nyomógombokat. Tehát csak igazából néhol nem tudom, hogy hol van benne, mert látjátok, tehát például ebben bele van ragadva. Ugye ennek így kellene egyébként működni, mint ahogy például ebben van. És még ez egész gumis. Még ennek még van valami rugalmassága, de gyakorlatilag ez is használhatatlan. Néha le kell venni azt, ami már nincs benne, késsel, mert... Nos, és kész vagyok ezzel a nyomógomb kiszedéssel. Érdekes, hogy kivettem magát a gombokat, van egy kis deformáció nyákban. Ez nem a hőtől van, hanem egyszerűen a gombok így nem tartanak, de ez valószínűleg, hogy berakom a gombokat, ez minden szépen a helyére fog igazodni. Nos, de nem is ez a lényeg ebbe. Maga a nyák része, ez a része teljesen rendben van, kivettem az összes gombot, ugye látjátok, itt van egy nagy kupacba, ugye, és akkor most egyesével szépen neki állok rakni vissza a gombokat, mindet szét kell szednem, ki kell pucolni, mindegyikhez csinálnom kell egy ilyen tappancsot. Ugye ezt úgy csináltam, hogy lyukasztóval lecsapom a külsejét. Ugye muszáj, mert egyébként nem lehet benyomni a gombot. Tehát ugye ezt muszáj egy picit alakítani, ezt a kis tappancsot, hogy jó legyen ehhez a nyomógombhoz. Tehát ugye itt az a lényeg, hogy amikor ide kerül, akkor ez tényleg jó legyen, tehát ugye ezt így alakítani kell. Egyébként ez a hőlékfúvós módszer, ez nagyon úgy tűnik, szerintem ez egy jó módszer, mert szerintem nem volt egy fél óra, hogy kiszedtem az összes gombot. Annyi, hogy nem egy ponton mentem mindig végig, hanem egy picit így mindig ugráltam a sorokon, mert egy olyan 2-3 gomb után nagyon fölmelegedett a nyák. És nem akartam azt, hogy akár sérüljön a nyák, vagy akár a többi gomb elkezdjen olvadni, de amikor átmentem egy másik részre, hogy ne hevüljön túl a nyák. De egyébként, hogy egészen szépen fölmelegedett egyébként, hogy föl volt melegedve maga a nyáklemez, utána ilyen pár másodperc melegítés elég volt egy-egy gombnak, és szépen jöttek kifelé a nyomógombok. Úgyhogy most semmi más nem történik, hanem csinálom ezeket a gombokat. Itt például már az egyes gomb kész van, ugye ez szépen, ugye szét kell szedni a gombokat is, hogy könnyen járjon a gomb. Ugye most meg kell néznem fotón, hogy hol van az egyes gomb, és akkor az egyes gombot rakom vissza. Ugye egyes gombhoz kell nekem Torx csavar, kell hozzá egy csavarhúzó. Mindjárt megnézem, hogy melyik fajta Torx kell hozzá. Ugye ez egy T6x25-ös Torx lesz hozzá. Itt vannak a Torx csavarok, kis Torxok, és akkor szépen elkezdem visszarakni. Megnézem, hogy a fotón, hogy hol is van az egyes gomb. Ugye az egyes gomb az úgy néz ki, hogy ez a felső lesz az, és akkor oda szépen én ezt bele fogom tenni. Ugye ennél annyi trükköt kell alkalmazni, hogy ezt a két kis pöcköt le kell róla vágni. Tehát szépen ezt a két gyári pöcköt le kell róla vágni.
ez nem kell. Ezt lehet így fogom, hogy ide lerakom, és akkor így. És akkor ugye, ha látjátok, nem tudom, lehet-e látni, itt a két szembelévő helyen, ott van gyakorlatilag csavarnak hely. Annyi dolgom van, hogy ezt a gombot nekem el kell fordítanom 40, illetve 90 fokkal, hogy jó legyen, és akkor utána gyakorlatilag ezt nekem ide be kell csak szépen csavarozni ennek a helyére. Ugye ide berakjuk a gumitappancsot, amit nem tudom hova tettem. Itt van, és akkor ez gyakorlatilag ide be kell nekem csak csavarozni. Így. Hát az mindig az elsőt lesz rossz megtalálni a csavarnak, furatnak a helyét, mert ugye fekete is nem nagyon lehet látni. Nem húzom nagyon a csavarokat, csak úgy érzéssel. És akkor hát még lehet, hogy ezen majd még kell állítani a nyomógombon. Így. Hogy egyenesbe álljon, és akkor látjátok, egyes gomb szépen a helyén van, benne van minden, és ez valószínűleg működik is rendesen. Na most gyakorlatilag ezt, amit láttok, ezt most az összes nyomógomban meg kell csinálnom, és ezt most szépen elkezdem belerakni egyesével, és akkor a végeredmény az lesz, hogy kapok egy működő billentyűzetet, ha minden jó megy. Úgyhogy most azt hiszem, hogy egy jó pár órás munka vár rám, amíg ezzel végzek, úgyhogy hát ti nektek itt csak egy vágás lesz, nekem meg lehet, hogy még az is lehet, hogy nem is egy nap, hanem több napomból fog beletelni, mert nem tudok minden nap annyit dolgozni vele, úgyhogy hát most ezzel el leszek azt hiszem egy darabig, úgyhogy kezdek is hozzá, nektek pedig jön majd itt egy vágás. Elkészültem a billentyűzettel, be is szereltem magába a gépháznak a felső részébe, hát ugye itt vannak. Hát most így ránézésre sok változás nincs, annyi, hogy most már működnek a gombok rajta, tehát lehet nyomkodni, ugye belülről bele van csavarozva. Ugye itt annyi történt még, hogy ide kapott egy pici hangszórót, ez ide van ragasztva, eredetileg is ragasztva volt, és tulajdonképpen ez a rész is elkészült. Tanulságok ezzel a billentyűzettel kapcsolatban, hát ugye kivitelezhető ez a javítás, de nagyon-nagyon hosszadalmas. Tehát ugye ez egy ilyen nagyon-nagyon pepes munka, ez az egész, és nagyon-nagyon aprólékosan, nagyon pepecselve kell. Ugye itt rengeteg ugye ezeket a levágott szilikongumi karikák, ugye, amiket le kellett rágni a vezetőgumi széléről, hogy jó legyen bele. Nagyon sokat kellett vele dolgozni. Nem mindegy, hogy csavarozott be, mert ha nagyon meghúzod a csavarokat, akkor megfeszül, akkor szorul a gomb. Tehát elég sokat kellett játszani. Hogy milyen a végeredmény? Működik. Tehát a végeredmény olyan, hogy működik a billentyűzet. Nyilvánvalóan ez megint az a kategória, hogy nem fognak ezen gépelgetni, így most használhatóvá vált ez a billentyűzet. Én nem mondom, hogy olyan lett, mint az eredeti, sőt biztos, hogy nem lett olyan, mint amilyen eredeti állapotában volt ez a nyomógomb, de működőképesek. Tehát ugye ilyen szempontból használhatóbb nyilván, mint amikor nem működött egyáltalán. Nos, mi a következő lépés? Ugye ez a része kész van, tehát ezzel most már nagy bajunk nincsen. Ugye a tápegységet elkészítettem, a tápegység az elkészült, ugye működőképes. Nos, a következő, amit most még nekem itt tenni kell, az az, hogy ez az alaplap részben, ugye az integrált áramköröknek a lábait fogom még megpucolni, az még nem jutottam el, ugye azt most még meg fogom tenni, a foglatban lévő IC lábait megpucolom, és ezután hát tulajdonképpen az alsó rész az, hát nem tudom, hogy mennyire lesz teljesen rendben ez az alsó rész, mert működik, mert bekapcsol a gép. Aztán, ami utána fog még következni, az maga a Basic modul, ugyanis a Basic modullal az a helyzet, hogy nem indul el. Nos, ezt valószínűleg úgy fogom csinálni, hogy ahhoz már a gép össze lesz szerelve, mikor a Basic modul fogjuk szétszedni, mert hát nagyon úgy fest, én arra gyanakszom, hogy magában ebbe a Basic modulban valamelyik EPROM-mal lehet probléma, vagy valami ilyesmi, mert úgymond nem indul el vele. Bejelentkezik a Basic felirat, de nem jelenik meg a kurzor. Úgyhogy ezt ki kell zárnom, hogy ez ezzel van-e a gond. Majd meglátjuk, hogy ezt hogy tudom kivitelezni. Úgyhogy itt tartok, kipucolom az IC-ket és szereljük össze a gépet.
kamera, nem tudom mennyire fogja visszaadni, mennyire fog a zoomja ezt tudni leközetni, de gondoltam, megmutatom nektek az IC-ket pucolás előtt meg után, hogy néz ki. Ugye ez az IC egy viszonylag jó állapotban lévő integrált áramkör, aminek a lábai nincsenek oxidálva. Ez a következőt, amit látunk, a középső, ez a drótkorongozás után, így néz ki drótkorongozás előtt az IC-knek a lába. Tehát ugye próbálom úgy, hogy ugye látjátok a fénybe is, hogy hát ugye így néz ki az IC mielőtt drótkorongoznám, és akkor ugye ez a középső, ez lett amikor a drótkorongozás után, ez meg egy olyan IC, ami nem volt ilyen oxidréteg. Tehát ugye, hogy értsétek, hogy miért kell ezt a drótkorongozást csinálni. Hát ugye látszik, hogy itt annyi lepedék van, hogy hát ugye bármi gyakorlatilag itt simán lehetnek olyan érintkezési problémák, amik gondot okoznak, és főleg egy RAM-nál. Nos, kivettem vissza az alaplapot, kifordítottam, mert egy-két mérést végeztem még itt a videó kimenetnél, és hát most szembesültem, még nem is néztem tüzetesebben meg, hogy milyen forrasztási hibák vannak. Mutatok itt nektek például a dolgot. Nem tudom, mennyire fogja visszaadni a videó, így úgy látom, jó. Látjátok azokat a lábakat? Na, azok elvileg be vannak forrasztva. Szerintetek milyen? Most nem azért. Látjátok, hogy mit mutatok? Próbálom nektek úgy mutatni, hogy ez egy IC. Itt. Látjátok? Az egy IC láb. Meg az is. Meg az is. És ez most csak egy IC. Tele van ilyen problémával. Úgyhogy de mutatok nektek például a RAM-nál. Nem tudom visszaadni. Még a RAM az hagyjám egyébként. De ott is látjátok, hogy például az a láb is olyan. De most már nem tudom mennyit, nagyon sokat kijavítottam. Úgyhogy most nézzem át tüzetesebben, vagy figyeljetek, itt van. Nézzétek. Látjátok ott az IC lábakat? Tehát gyakorlatilag azok a forrasztások, tehát nagyon-nagyon gyatrák, úgyhogy ezeket most mind átnézem. Na és akkor elkészültem ezzel az IC láb kiigazítással is. A memória tokoknál egy IC-nél le is tört a láb, sajnos ez is ugye Mostek IC-kkel van telerakva, tehát Mostek ramok vannak benne, és ezeknél a Mostek-eknél tapasztaltam, hogy nagyon vékony a láb, szerintem már gyárilag, és hajlamos ugye korrózióra, ugye a korrózió is megteszi a hatását, és annyira könnyen letörnek a lábai. Itt is az egyik IC-nél gyakorlatilag, ahogy elkezdtem a drótkorongot, rögtön behajlott a láb, a következő mozdulatnál már le is tört. Egyetlen egy ilyen volt, ezt megjavítottam, ugye ezt pótoltam ezt a lábat. Kipucoltam mindent, még utána vissza kivettem az alaplapot, ugye láttátok itt ezt a kis videó bevágást, hogy egy-két forrasztási pontot javítottam. Nagyjából úgy néz ki, hogy ez így most rendben van, vagy legalábbis nem tapasztalok különösebb hibát. Működik, tehát elindul az alaplap. Nyilván még most a tesztelés közben előfordulhatnak, hogy jönnek elő problémák, úgyhogy most annyit csinálok, hogy rárakom ezt a burkolatot. Ugye ezt azért teszem rá, hogy magát a Basic cartridge-et tudjam tesztelni, de nem fogom összecsavarozni a gépházat. Tehát ugye ezt most a billentyűzetet itt összecsatlakoztatom, és ezt a gépházat itt próbálom óvatosan rárakni. Ugye így van, és akkor elvileg a gép ez így össze van szerelve. És ugye most látszik ugye, hogy a videó távcsatlakozó, meg ugye itt oldalt a távcsatlakozó is ugye itt van, hogy ugye használható, tehát jó helyre esett. Na most ugye, most jön a Basicnek a tesztje, ugye hát látszik, hogy vannak ilyen vetemedések, meg ilyesmik a gépen, de hát ugye azzal nem tudok mit tenni. Most jön a Basic cartridge tesztje, és akkor ezt nem is kapcsolom a videót, hanem nézzük, hogy milyen is lesz ez a dolog. Annyit, hogy idébb hozom a kamerát. Így. És akkor ugye az fog történni, ez ki van kapcsolva, hogy bedugjuk ugye a tápegységet. Készítettem egy ilyen kis kompozit videókábelt, de elméletileg ennek a gépnek színes jele van, és elméletileg a kompoziton is meg kéne, hogy jelenjen a színes dolog. No, ugye nézzük meg, ha bekapcsolom, most mi történik. Ugye látjuk, hogy elindul, megjelenik alul, hogy OS ready. Működik is minden, hogyha billentyűk is szépen működnek.
tehát lehet írni. Ez a része rendben van. És akkor most nézzük meg, hogy mi van a Basic cartridge-el. Ugye ő a Basic cartridge, amit hát ugye ide bele kell nekünk dugni hátulról, eléggé nehézkes, bedugom, jó? Ugye itt is ilyen sínszerűen megy be a hátuljába, és eléggé meg van vetemedve ez a történet. Itt hát nem is egyszerű ezt becsatlakoztatni. Itt. Mert nem akarja nagyon az igazat. Aha. Ó, gyerekek, olyan. Van ilyen vezető tüskéje, de na jó, most már bement a helyére. Oké, elvileg benne van a Basic cartridge. Na nézzük meg, hogy mi történik. Nos, ugye kérje, hogy Basic kötőjel G/V0, de nem indul el. Tehát ugye eddig jutottam vele, nem tudom, hogy mi lehet a gond. Hát én arra gyanakszom, hogy valamelyik rommal lehet probléma. Ugye eddig jutottam a Basic cartridge-jel. Úgyhogy most az történik, hogy ezt szétszedem, és ez már előzetes teszteknél is ugye ez megvolt. A gépet még azért nem csaparozom össze, mert még elképzelhető, hogy bármilyen egyéb probléma lehet. Ugye még programot nem próbáltam vele betölteni, úgyhogy még lehetnek ilyen dolgok. Úgyhogy most ez jön, hogy szétszedjük ezt a Basic cartridge-et. Nos, ugye, mint láttátok, kiszedtem magát a Basic ROM cartridge-et. Hát ugye így fest a dolog. Hát látszik, hogy voltak ebben már cserélgetve integrált áramkörök, vagy a fene tudja, hogy miért így van. Hát ugye elég nagy egy Broomsley cartridge. Van benne egy 8255-ös Interface IC, van benne egy 74-154-es IC, ez ugye egy NAND kapu. Ez nem NAND kapu IC ez, hanem egy multiplexer IC. Ugye ez oldja meg a maguknak a RAM-oknak a címző engedélyező jelét, tehát ez dekódolja, ez egy dekóder. És igazából van benne az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 darab, gyakorlatilag ezek 2708-ak, tehát 8 bites 1 kilobájtos EPROM-ok vannak benne. Pontosabban ezek az MHB 8608-ak, ezek valószínűleg tartom, hogy nem EPROM-ok, hanem PROM-ok voltak. És ugye ennyi van benne. Na most igazság szerint ez 9 kilobájtot jelent, nem tudom, hogy mennyi. Ugye van két üres foglalat, de ez lehet, hogy így is kell, hogy legyen, ezt én nem tudom most még megmondani. Most fogok utána nézni ennek a ROM cartridge-nek, hogy tulajdonképpen hány IC is kell ebbe. Meg igazából hát ugye annyi integrált áramkör kell bele, ahány kilobájt maga tulajdonképpen a ROM tartalom. Úgyhogy ezt még nem tudom, egy picit poros belül, más dolgot így nagyon nem látok rajta. Tulajdonképpen ennyi, hát úgyhogy most jön egy kis nyomozás, egy picit most nyomozok ebbe ezután, hogy ennek minek is kell ebbe lenni, és akkor mihez megtudom, hogy mi van, jövök vissza. Ami biztos, hogy végig fogjuk nézni az EPROM-oknak a tartalmát, ezt ki fogom olvasni ugye a retro chip teszteremmel, mert az tudja olvasni ezeket az EPROM-okat. Valonnan megkeresem az eredeti Basic ROM tartalmat, összehasonlítjuk, összevetjük, és akkor megnézzük, hogy mi lehet a probléma, miért is nem indul ez rendesen. Én gyanítom egyébként, hogy valamelyik ROM-mal lesz probléma. Nos, megnéztem, utána néztem egy picit, utána kerestem, szerencsére megtaláltam ugye a ROM tartalmakat, és hát különbözőek vannak, attól függően, hogy milyen PMD 85-ös gépről beszélünk. Különböző romokat is használnak, van ahol még ezeket az 1K-s romokat használták, van ahol már ugye 2716-tal oldották meg, sőt van olyan, ahol 2732-vel ezeket a memória dolgokat. Nos, 9 KB, tehát ugye a 9 IC az rendben van, tehát nem is kell bele több, tehát ugye a 9 integrált áramkör az rendben van. Hát ugye most annyi lesz, hogy itt szépen nekiállok, itt van a kis retro chip teszterem, és akkor nekiállok kiolvasni a romoknak a tartalmát, és akkor meglátjuk, hogy mi lesz. Ugye felírkálom, itt van nekem a CRC kód hozzá, felírkálom a CRC kódokat. Az igazság, hogy szerintem én már mentegettem is le ebből, de nem baj. A ROM tartalmakat.
Most pont egy ilyen posztitet nyitok föl. Jó, elfogyott már ez a dolgom. És akkor most nem más történik, mint szépen nekiállok, ugye ezek 1K-s romok, és akkor elkezdem felírni. Ugye van egy olyan dolog hozzá, hogy van, mindjárt megkeresem, van nekem egy kép, mert ugye ez különböző jelölésekkel van ellátva, és ugye úgy néz ki a dolog, hogy mindjárt meg is nézem. Ó, de jó. Van nekem egy olyan kép, itt mindjárt meg is keresem. Jó. Ahol be van jelölve, hogy betűjelekkel van jelölve, és akkor úgy néz ki elvileg, hogy F, G, H, I, J, K, L, M, N. Ugye ez a sorrend az IC-knek, és ugye úgy vannak a bináris állományok is lementve, tehát ezt nekem most figyelni kell, hogy így írjam föl az IC-ket. Majd ezekre is fölírkálom egyébként a betűjelet, mert nem nagyon van rajta semmi. Még az se kizárt, hogy össze-vissza van keverve, franc tudja. Úgyhogy na mindegy, álljunk, kezdjünk hozzá. Ugye kiveszem ezt az IC-t. Úgy fogom csinálni egyébként, hogy kiveszem, visszarakom, és akkor ennek megfelelően fogom én ezt jelölni. Tehát kiválasztom itt az EPROM-ot. EPROM. ...2708, 1 KB. Belerakom. És ki is olvasta. Ilyenkor azt szoktam, hogy megmozgatom még egyszer. Úgy. És akkor lementjük. Jó. Felírom. Ugye ez a ROM elvileg, ami itt nálam szerepel, ugye ez az F-ROM, most még nem jelölöm meg, ez az F-ROM, ez elvileg nekem az a kód, hogy 81 AD 451A. Ugye a CRC kódokat felírom, de azt azért írom fel a CRC kódot, hogy amikor a fájlokat lementi a gép, ugye ez alapján adja a fájlnevet a ROM tartalmaknak, és ugye ebből tudom kikeresni, hogy ez volt az a lementett ROM. Ugye ezt most én szépen kiveszem, visszarakom, és hát ugye ezt most szépen egyesével végig játszom, és akkor utána, hogyha ezzel meg vagyok, akkor az fog következni, hogy össze fogom hasonlítani a meglévő ROM tartalommal, úgyhogy ezt most szépen csináljuk. És egy ilyen IC lábam egy kicsit el.